Mint minden szolgáltatásnak, úgy az egészségpénztárnak is van egy ára, így különböző költségekkel számolnod kell, amikor egy ilyen számlát nyitsz. Ebben a videóban ezeket a költségtípusokat ismerheted meg részletesebben, illetve arra is kitérek, hogy mik azok a buktatók, amikre érdemes odafigyelned, ahhoz, hogy a maximumot hoz ki az egészségpénztárból. Szia! Diószegi Dániel vagyok, az egészségpénztárak.hu létrehozója, és nézzük meg az egészségpénztári költségek 4 típusát. Mielőtt ebbe belevágok, jó, ha tudsz arról, hogy az egészségpénztárak.hu-n találsz egy kalkulátort, ahol 11 pénztárnak az ajánlatát tudod összehasonlítani, azzal, hogy megadod, hogy egy évben mennyit tervezel befizetni, és ott forintra pontosan láthatod azt, hogy milyen költség mellett mennyit fogsz megtakarítani az adó visszatérítés után minden egyes pénztárra. Talán ez a legkönnyebb módja, hogy összehasonlítsd a különböző ajánlatokat. De ha szeretnéd részletesebben is megtudni, hogy ezek a költségek mikből tevődnek össze, akkor nézd tovább a videót. Az első költségtípus az a belépési költség. Amikor nyitsz egy egészségpénztári számlát, akkor az első befizetés után számos pénztár levon pár ezer forintot, hogy ezzel finanszírozza a kezdeti költségeit. Szerencsére ez nem minden pénztárnál van. A következő költség az a kártyadíj. Ugyanis az egészségpénztári számládhoz kapsz egy egészségkártyát, amellyel közvetlenül tudsz költeni pénztári számládról. Nyilván ennek a kártyának is megy kibocsátási díja, amit a legtöbb pénztár levon az első befizetésedből szintén. Ez jellemzően 3-4 évente lesz megterhelve. Ezek mellett a pénztárak elvonnak működési költséget is. Ez a befizetések után jellemzően pénztártól függően egy 4 és 6,5% közötti elvonást jelent. Például, ha te pénztárad fixen 5%-ot von el, ez azt jelenti, hogy egy 100 000 forintos befizetés esetén 95 000 forint az, ami meg fog jelenni a pénztári számládon, mint elkölthető összeg, és 5 000 forint az, amit a pénztár a saját működésére költségként számolt el. Vannak olyan pénztárak, ahol ennek mértéke egy fix százalékos összeg, de van olyan, ahol a befizetés függvényében változik, hogy éppen hány százalékot vonnak el az aktuális befizetésedből. De mit is jelent ez? Tételezzük fel, hogy van egy pénztár, amelynek a működési költsége az éves befizetéstől függően 0 és 100 000 forint között 10%, 100 000 forint felett pedig 5%. Ebben az esetben, mikor te az adott évben befizeted a pénztári számládra az első 100 000 forintot, akkor ebből 10%-ot fognak elvonni, vagyis 10 000 forintot, így 90 000 forint az, ami megjelenik a pénztári számládon. Ha te az adott évben még 100 000 forintot befizetsz, ott már az 5%-os sávba kerültél, és így ebből már csak 5%-ot fognak elvonni, tehát 5000 forintot, így 95 000 forint jelenik meg a számládon, és 5000 forint lett költségként elvonva. Az össz 200 000 forintos befizetésedre így összesen 15 000 forint költséget fizettél be a pénztárnak. Szerencsére ennél jóval barátságosabb mértékű elvonások vannak a legtöbb pénztárnál, és számos pénztárnál a több befizetéssel átlagosan az elvonás mértéke is tud csökkenni. Ezért fontos, hogy jó pénztárat válasz. Az utolsó típus a kilépési költség. Ez egy pár ezer forintos tétel, amelyet a pénztári számlád megszüntetésekor vonnak el, amennyiben van erre megfelelő fedezet. Ha nincs, akkor sem baj, a pénztár ettől függetlenül is meg fogja szüntetni a számládat. Így érdemes lehet odafigyelni, hogy ne maradjon pénz akkor, amikor szeretnéd megszüntetni azt. Ezen kívül van a minimum havi tagdíj, amivel szintén számolnod kell, de ez nem költség. Ez az az összeg, amit havonta minimum be kell fizetned a pénztárba. De nem kell megijedned, akkor sincs baj, ha ezt nem tudod teljesíteni, hiszen a pénztár csak a hozamokból vonhat el költséget, ami azt jelenti, hogy a befizetett tőkéd és az SZIA visszatérítés biztonságban van, ebből nem tudnak elvonni akkor sem, ha te nem teljesíted ezt a minimum havi tagdíjat. Amire figyelj, hogy számos pénztárnál a belépéssel automatikusan elindul egy egészségbiztosítási szolgáltatás, ami nagyon olcsó, ez jellemzően havonta pár száz forint, és alapvetően nagyon jó szolgáltatások, egészségügyi szolgáltatások
vannak benne, de ha erről nem tudsz, akkor igazából csak pénzkidobás, úgyhogy vagy ha fizetsz érte, akkor már használd ki, ha pedig nem szeretnéd, akkor pedig inkább mondd le, és ennyivel is olcsóbb lesz az egészségpénztári tagságod. Ezek voltak az egészségpénztári költségek. Ahogy már a videó elején is mondtam, használd a kalkulátort, ahol forintra pontosan meg tudod nézni, hogy az adott pénztárba mennyi költséget fogsz befizetni, és az adó visszatérítés után mennyi megtakarításra számíthatsz, illetve ha még nincs egészségpénztárad, akkor ez az egyik legjobb módja, hogy összehasonlíts a különböző pénztári ajánlatokat. Ráadásul, ha az oldalon keresztül kezded el a belépési folyamatot, akkor akár egyedik kedvezményekben is részesülhetsz.